A Tisza-tó az év minden időszakában, legyen szó bármilyen módszerről, legyen szó bármilyen halról, komoly kihívást jelent még a gyakorlott horgászok számára is. Itt apait, anyait bele kell adni, hogy végül a vágyott halakat megfoghassuk. No de hát ezért szeretem, ezért járok ide ilyen gyakran. Most egy őszi, nagypontyos horgászatra készülök, de nem egyedül, hanem csapatunk egyik fiatal tagjával, Szólyák Benővel vágok ennek neki. Nagyon örülök, Gábor, hogy újra együtt horgászhatunk, annak pedig külön örülök, hogy itt lehetek én is a Tisza-tavon, ugyanis eddig még itt nem volt szerencsém horgászni. Vadvízi horgászként, balatoni horgászként keresem az ilyen nagy kiterjedésű vizeket, kihívásokat, ezeket szeretem igazán. Igyekszem minden tudásommal hozzájárulni ahhoz, hogy ezen a héten, ami most előttünk áll, sok szép pontyot foghassunk közösen. A horgászat az nem a mai napon, hanem már tegnap megkezdődött. Pontosabban először a felszeléseink ide történő szállításával indult a nagy kaland, ugyanis mi a túloldalt, ami kereken 2 kilométerre található, érkeztünk az autóinkkal, és onnan kellett erre a szigetre a felszeléseinket behozni 2 gumicsónak segítségével. Jelen pillanatban az Abátszalóki medencében, a Telekháti szigeten horgászunk, és azért jó néhányat kellett fordulni, mire az eszközeink, a felszereléseink, a csaliaink, a kemping cuccaink bekerülhettek ide, de hát a java még ezután következett. Ugyanis belevágtunk a helykeresésbe, 4 botunknak igyekeztünk olyan helyeken találni, ahol majd a pontyokat táplálkozásra tudjuk bírni és meg tudjuk fogni. Radar, tapogató és talajmintavevő segítségével vágtunk neki a tegnap is elég haragos időnek, ugyanis hasonló hullámok voltak, mint ma. Kagyló hely vegyesen, én meg fogom kimosni egy kicsit tisztábbra. Így látszik jól. Ez élő kagyló, ez Jolly Joker. Közel szürkületig vizen voltunk, keresgéltünk, mire mindent megtaláltunk, amit szerettünk volna, és akkor ezeket igyekeztünk is minél előbb megetetni a jónak vélt mennyiségekkel és csalikkal. Bár egy picit álljunk meg, nagyon fontos a helykeresés, amely ugye egy kardinális kérdése a horgászatnak, főleg egy ekkora nyílt vízterületen. Beszéljünk el egy kicsit részletesebben, hogy mit kerestünk, és végül mit találtunk, és miért pont ott tettük le a bójáinkat. Ugye szinte egy nagy focipálya található előttünk, iszappal és szabad szemmel alig észrevehető változásokkal. Nagy focipálya? Hát több száz hektár, nem nagy focipálya, jó néhány focipálya együttvéve. Ugye itt a meder alakulatára gondoltam, hogy gyakorlatilag sík az egész, és néhány hínárszálon kívül nagy változásokat alig találtunk. Itt vettünk nagyon nagy hasznát az oldallátós radarnak, amin tökéletesen láttuk a kagylót, illetve az iszapnak azokat a különböző elváltozásait, ahol esetleg a domináló szél és az áramlatok letehetik majd a természetes táplálékot, illetve a pontyok, ahol táplálkoznak. Igen, mert a víz mélysége az körülbelül 2 méter 30 cm között váltakozik, tehát nem túl mély itt sem a víz. Az iszapréteg vastagságában vettünk észre különbséget, amely ugye 10 és 30 cm közötti különbséget mutat, illetve ugye, amit mondtál, a kagylók elhelyezkedése. Tehát igazából ez a Balatonhoz nagyon hasonlít, egy nagy sivatag, némi túlzással. Itt nincsenek ugye durva akadók, nincsenek ugye olyan drasztikus medertörések, amelyek megvezethetnék a halat. Épp ezért bárhol és sehol. Nagyon szeretem az ilyen részeken igazán különleges megtalálni azt, ami egy ennyire sík terep, hogy mégis a ponty hol fog vajon táplálkozni. Ezért is nagyon fontos, hogy ne tévesszem meg minket az se, hogyha tört kagylót találunk, hiába zörög, az ugyan tört kagyló, tehát az valószínűleg ott nem fog a ponty táplálkozni, mert nem a héját fogja fogyasztani. Így van. Épp ezért élő kagylót kerestünk, esetleg szúnyoglárvát, esetleg hínár szigeteket, de ugye azt már nem nagyon találtunk, mert a szél fölszakította, így elsősorban ezekre a kagylós telepekre próbáltunk támaszkodni, és oda alakítottuk kezetetéseinket. Összesen 4 bottal horgászhatunk, a bójáink távolságai azok ugye 150 méter a legközelebb, ugye? Így van. A következő az
350, 450 és 550. Tehát igyekeztünk sávosan lefedni az előttünk elterülő részt, azért is, hogy a pontyok szinte ne tudjanak kikerülni bennünket. Így van. Miután ugye a végszelékek a helyükre kerültek, a 4 pontot megetettük, szépen ránk is sötétedett, majd mi következett éjszaka? A nagy semmi. Így van. Ami a Tiszatavon teljesen normális egyébként, tehát az, hogy 1-2-3 napig nincs kapás, az úgymond teljesen normális. De egy nagyon taktikus, jól felépített stratégiával ez szépen lassan majd helyére fog kerülni, de erről beszéljünk majd később. Így van, most pedig vár minket a víz és a hullámok, frissítsük gyorsan a botokat, aztán folytatjuk ott, ahol az előbb abba hagytuk. Így van, gyerünk! Mehet. Süllyesztőket levetted? Itt vannak a süllyesztők. Egyet tennék most rá ilyen. Nincs Kínára, ami indokolná. Így van. Ahol akadtunk, annál egy picit messzebb. Igen.
Gyere Benyő, légy szíves, gyorsan, jó? Ráadásul a legtávolabbi botomat húzta el. Nem sok zsinór maradt. Az jó játékos. Szépen neki Nagyon szépen dolgozik. Kedves volt ez a hal, megvárta a nagy hullámok végét. Igen. Ahogy kicsit enyhült a hullámnyelv. Ez egy gyönyörű. Azaz. Gratulálok. Rögtön 15 felettivel nyitni a pecát, az nem rossz. Ez dinó van annyi. Azért mondom. Kezdésnek ettől szebbet. És még nem pecázunk 24 órája. Igen. Kis popapa kikönnyített 20 mm-es golyó adta ezt a gyönyörű halat. Majd mesélek arról, hogy mi a csali. Tökéletesen akadt. Gyors le is fertőtlenítem a horogütötte sebet a hal szájában. Baromi jól akadt mélyen a hal szájában. De nézzétek ezt a hatalmas, nagy és vaskos szájperemet. Nagyon rég nem volt horgon, vagy az is meg lehet, hogy soha. Ezeket a színeket nézd, Gábor. Ez fantasztikus. Ez csak a vadvíz tudja. Igen, annyira különleges és szép. Vérvörös szinte. Szép, erős, egészséges. Hibátlan hal. Jót is küzdöttünk vele. Hát nem csoda. Drága barátom, hát kezdésnek ettől szebbet kívánhattunk volna. Nem hiszem. Ez még talán a legmerészebb álmainkat is egy kicsit túlszárnyalta. Sokat pontyoztam már itt egyébként, de hát az átlag az ilyen 5 és maximum 10 kg közötti szokott lenni, amikor az első halat megfogjuk, de nem egy ilyen, hát mekkora ez, 15, 16, 17 kg? Hát valahogy a környékén. Az biztos, hogy a helykeresés és a jó csali az most visszaadta a befektetett. Már az első halnál. Csoda szép. Milyen jó így nekivágni az éjszakának és a további napoknak. És mi vár még ránk, ki tudja. Na ez elúszott, nem volt kérdés. Gratulálok, Gábor. Gyere. Segíts fel az öreget. Gratulálok. Nagyon szépen köszönöm. De tudod, közhelynek számít, ez csapatmunka. Ebben pont annyi között van, mint nekem. Tehát a helykeresés, a közös fárasztás nélküled ez nem valósulhatna meg. Közösen küzdünk, közös az érdem. Így Csapatmunka. van. Következő a te halad. Köszönöm, Gábor. Új csalik kerültek fel a hajszálelőkére, végszelék beélesítve. Na tegyük a helyére a végszeléket, gyerünk, Benyő. ...350 méterre van ez a végszerelék elhelyezve, és még mindig nagyon erőteljesen áramlik a víz, illetve a felszakadozott, már elrohadt hínárt, ahogy görgeti, sodorja az áramlat, azért, hogy ne tudjon zsinórba belekapaszkodni, ezért félúton még egy zsinórsüllyesztő olmot rákapcsolunk minden esetben a fő zsinórra, hogy az a mederfenéken tartsa, a lehető legkisebb eséllyel tudjon belekapni bármilyen sodródó hínár. És még jól meg kell feszíteni, hogy
a kontaktus a kapás esetén meglegyen, ne egy laza zsinort kelljen a halnak húzni, és ezt akkurátusan, szépen minden alkalommal végig kell csinálni. Most már elég feszes a zsinór, most már hátra tudok úgy lépni, hogy a spiccet olyan szögbe tudom helyezni, hogy erre ide is ráhelyezek egy zsinórsüllyesztő nehezéket, amelyel közvetlenül itt a part előtt süllyesztem el a főzsinóromat. Erre azért van szükség, mert a csónakos forgalom, bár most nem jelentős, de pont itt az Abátszolóki medencében normál esetben a legerőteljesebb. És ők viszont nem foglalkoznak azzal, hogy mi itt horgászunk, gyakorta a stéktől 30-50 méterre zúgnak el a nagy teljesítményű csónakok. A zsinór, ha itt nem lenne elsüllyesztve, a gyorsjárású motorokkal garantáltan elvágnák. Így viszont ennek esélyt sem adunk. Mint látható, ez a merevkaros swingerünk, ami egyébként is kellően súlyos, 60 g az alapsúlya, még kapott egy 100 g-os golyóolmot, de ez kell ahhoz, hogy a nagy távolságra behúzott végszerelék főzsinórját kellően feszesen tartsa. Beállítom a fékerőt, oké, így tudja húzni a hal, majd a végén rögzítem a botnak a nyelét, hogy még véletlenül se tudja a hal kirántani és elvinni. Hihetetlen az, ami itt történik. Bennünek is szerettük volna frissíteni a végszerelékét, és ahogy jöttünk be, kb. 50-70 méterre a bójától azt érzékeltük, hogy el volt akadva a főzsinórja, és abban a pillanatban, hogy sikerült kiakasztani, mi történt? Rajta várt egy hal, ráadásul nem is kicsi. Felrobbant a víz. Sajnos az akadókkal még majd lesz dolgunk, de egyőre úgy néz ki, hogy ez a hal most megvárt szerencsére. Jó, hát ez egy vadvíz azért, ez nem egy lavor, ahol bármennyire is síknak tűnik a mederfenék. Úristen, mekkora tükörponty! Merítsd meg, Gábor, felhúzom a fejét. Várjál! Kiskomám! El volt akadva a zsinór mindenhol. Elég nagy halasnak ígérkezik a horgászat. Hát hallod már így, ilyen korán berobbanjon a dolog. Átforduljon ugye. Hozzad, ez lesz jó, hozzad. Még lehet fordul egyet. Most szemből. Jó, ez már a miénk. Ez benne van. Júj. Nem rossz kezdés. Hatalmas tükörponty. Köszönöm a segítséget. Szívből gratulálok, kis barátom. Hát ez kemény küzdelem volt. De kemény! Mekkorának látod? Hát hallod, ez közel a 20 kilóhoz. Vagy. Hát Figyelj, ez 20 fölötti. Ez 20 fölötti. Első halamat iszhatom magával. Van ilyen, és van. Ezt nem is hiszem el. Ez 20 fölötti. Szerintem csak az előkét akaz le, és Tudom, azt akarom. a halat úgy vigyük majd ki. Igen. Egy kicsit megremegett a lábam, pedig nem szakadt. Hallod. Ez álompecám már most, és még egy nap nem telt el, hogy itt vagyunk. Még nem telt 24 óra a végszelékek első behúzásától tekintve. Megvárta. Minden esetben azt csináljuk, hogy a horogelőkét leakasztjuk a végszelékről. Isten, de gyönyörű, te jó Isten. Így az ólom szabaddá válik, illetve összehajtjuk a merítőt. Ez nagyon fontos a halvédelem szempontjából, mert így a lídert, a vastag zsinort, azt nem tekerjük bele a merítő fejbe, és a hal, hogyha esetlegesen meg is feszíti magát, csap egyet, akkor sem vágja szét az uszonyait, vagy nem vágódik bele a testébe. Nagyon fontos, hogy így csináljátok. Hát akkor megpróbálom először egyedül, ha nem megy, akkor... Vagy tudod, mit inkább fog maga másik felé. Fogjuk meg, az a biztos, nehogy kiszakadjon. Ez igen! Hát ez valóban túlment a... Ez biztos, hogy 20 fölötti. Azon a határon.
Jó Isten! Gyere majd, hagyj öleljelek meg! Fú, jobban örülök, mintha én fogtam volna. Hadd mondjak egy köszönetet, mert ezt megfogadtad velem az első tisztetavi pontjamat. Na, menjünk gyorsan kifelé. Jó Isten! Nagyon boldog vagyok. Benő. Megszabadítjuk a horoktól. 30-as balanccsali. Hogy pontosan milyen? Arról majd beszélünk részletesen. Jó, Benő, tiéd a megnyomás lehetősége. Középen nyomom? Középen nyomod, igen. Itt? Igen. Első tisztetavi. 21,96. 21 kg, 96 deka. Megcsináltuk rögtön az elején. Élete első tisztatavi pontja, első kapás a tisztatavom, és egy majdnem 22 kilós pont. Nem is igazán jutok szóhoz. Ez hihetetlen. Ez valami mesés. Már most szerelmes vagyok ebbe a tóba. Milyen farokúszó ez. Fantasztikus. Ez nagy öreg hal, nagyon öreg hal. Csinálj nekem kérlek egy-két képet. Nehéz bármit mondani, azt hiszem, hogy az első tisztatavi pontyomnak rögtön az álompontyomat sikerült megfognom. Tehát, hogy ez az, amire nincsenek szavak, úgyhogy inkább nem is mondok semmit, csak megköszönöm a lehetőséget Gábornak, a Tiszatónak. Ez fantasztikus érzés. Hát csak mosolygok én is, hallod. Nagyon durva. Rettentően boldog vagyok, hogy ilyen szép bemutatkozással indul a horgászatod. Óriási hátúszó, érintetlen gyönyörű hal, elképesztő méretű, hatalmas farokúszó. Csodálatos, hát nem mai darab. Egy igazi tiszai őskövület, Tiszatavi egészen pontosan. Így van. Egy ekkora hal már megérdemli, hogy melles csizmában és nyakig vizesen engedjük vissza. Úgyhogy ez fog most következni. Csinálunk meg pár fotót, és visszaengedjük ezt a fantasztikus öreg halat. Gyere csak közelebb, kiskomám. Tudod, mi jár egy ekkora hal kifogásáért? Meg. Elsőre. De ide! Köszönöm szépen! Ezt megérdemelted. Azért megkapsz egy ölelést. Jó vizesen. Itt az újabb durvakapás. Csónakba kell szállni. Benő még csuromvizes. Húzza szépen. Úgy látom, mozgalmas éjszaka áll előttünk.
megnyugodott, lecsendesedett egy kicsit a vízfelszín. Reméljük, hogy a folytatás is hasonlóan jó lesz, mint ahogy ez indult. Ugyanis meglepően erősen, dinamikusan kezdődött a horgászatunk. Nem telt még el 48 óra sem, és már 7 nagytestű, 10 kg feletti pontyot sikerült szágba terelnünk. Ebből 3-nak a súlya meghaladta a 15 kg-ot, sőt, ebből egy majdnem 22 kg-ot nyomott az eddigi legnagyobb pontyod. És szinte biztosra veszem, hogy a legtöbb boilies filmben most a következő hangzon el, hogy a siker titka annak köszönhető, hogy A hosszú fejlesztő munka gyümölcseként megszületett a macskabajuszos csodaboili, amivel ekkora alakat lehet fogni ilyen gyorsan, de azonban mi ezt úgy gondoljuk, hogy nem a csalink sikerét és minőségét lebecsülve, de egy kicsit összetettebb ennél a feladat, ugyanis legalább ilyen fontos, hogy hol kínáljuk fel ezeket a csalikat. nem véletlenül beszéltünk az elején olyan sokat a helykeresésről, ugyanis a mostani etetési pontjaink, amelyek távolsága, micsoda? 150 méter, Igen. 350 méter, 450 és majdnem 550 méter. Ugye 4 különböző sávot fed le, de érdekes módon ugye ezek sem mindegyike működik, hiába találtuk ott a meder, az ajzat megjelenését, minőségét tökéletesnek, ebből is csak ugye melyik távolságok működnek? Igen, nagyon érdekes, hogy a legjobban a 350 méteres távolság működik, míg a legnagyobb halunkat ugye 550 méterről fogtuk. De fogtunk 150 méterről is, és ami a legmegdöbbentőbb, hogy az összes távolság között elhelyezkedő 450 méteres távolság konkrétan egy halat nem adott még. Jelen pillanatban kuka, igen. Nyilván ezen majd változtatunk, hogyha mondjuk ma éjszaka sem lesz ott kapás, nyilván el kell engedni, hogyha nem működik, és akkor keresünk majd újakat. Nagyon fontos és hangsúlyos a helykeresés mellett, hogy a siker további meghatározó eleme, 2. számú pontja, ahogy mi gondoljuk, az a megfelelő stratégia kialakítása. A harmadik sikerhez vezető és fontos pont az nyilvánvaló maga a csali, maga a boili, amely a megfelelő időszakban kellően attraktív és hatékony kell, hogy legyen. Tehát számunkra csak a harmadik a sorban, és a negyedik elengedhetetlen fontos pont, amely a sikerhez vezethet, az a megfelelő csali felkínálás. Természetesen ezek mindegyikéről fogunk majd a későbbiek folyamán is részletesen beszélni. 2 csippanást hallottam, és a slinger már le van esve, hát ezen már biztos, hogy rajta van a hal, úgyhogy nem kérdés, mielőtt felveszem vele a kontaktust, aztán nézzük, hogy ki az, aki a csalimat felvette. Benő bement karesszal zsinórt szabadítani, mert leakadt, ezért most magamra maradtam, de megoldom. Gáborom, a hajóvezetésben is jó vagy. Operatőr kollégám nem egy gyakorlott nagy hajós, de hát jelen pillanatban szükség törvénybont, igaz? Mivel magunkra maradtunk, így ezt kell megoldanunk. Följött az első zsinór süllyesztő, látható a zsinóron. Ez egy ilyen plusz ólom, ami azt a célt szolgálja, hogy menet közben is elsüllyessze a zsinort. Ugye nagy távolságra van behúzva a végszerelék, lehet el is érem. Hopp, el is értem. Gyors le is akasztom, ne legyen útba. Ezzel a menet közben használt zsinórsüllyesztővel lehet garantálni azt, hogy ha véletlen vannak még fennmaradt hínás szálak, amelyeken felfekszik a főzsinór, ez a plusz ólom elsüllyeszti közöttük a zsinórunkat, és nem kell attól félni, hogy ha esetleg jön egy hajó, akkor annak a motorja elvágja. Közelítünk már a bójához. Az Avátszoló kis strandnak a túloldalt látható csúszdája, az egy jó támpont egyébként. Attól jobbra található a bóján. Ez van 350 méterre elhelyezve a parttól. Még nem jött be a líder,
Nem jött be az átlátszó, vastag, monofil előtét zsinór. Még mindig csak a fő zsinort tekerem az orsó dobjára. Ez biztató, mert ez azt jelenti, hogy a hal jól elhúzta. Na most már látom a színtelen zsinort, most jött be a gyűrűk közé. A hínárszálakat így lehet a legkönnyebben levágni a főzsinórról, hogy így az ember a bocspiccét a vízhez csapja. A bóján túl vagyunk már legalább 30 méterrel. És a hal még nem látom, hogy hol van. Na oké, most jött meg a hal. Jó, leállítjuk a motort. Mit érzel, milyen hal lesz? Figyelj, legalább 50 méterre eltávolodtunk a bójámtól. Kis hal nem szokott ilyen távolságba elmenekülni. Bár erejéből ítélve, figyelj, fürge, az biztos. Hamarosan meglátjuk, aztán kiderül, hogy mekkora. De egy ilyen vadvizen, egy ekkora hatalmas vízterületen minden hal sokkal, de sokkal értékesebb, mint mondjuk egy kis tavom. Tudom, közhelyes, de tényleg, tehát itt eleve küzdelem az elemekkel, a nagy távolsággal, a halakkal, az időjárás szeszélyességével, ez mind-mind megnehezíti, és még értékesebbé teszi az összes kifogott halat. Itt van már a bot alatt. Imádom ezt a 3 méteres Black Edition botot. Olyan gyönyörűen kiugózza a halnak a megugrásait. Hosszabb bot egyébként nem is kell a csónakban. Szép lesz ez. Nem véletlenül küzdött ez ilyen jól. Legalább egy 15 kilós tőponty. A legszebb pillanat, amikor így felbukkan szájában a nagy bólival. Ez az. Ő már a miénk. Jó, és akkor most jön az, hogy leveszem a merítő fejét a szárról. És akkor egy mozdulattal a bírom átemelem. Óriási szája van neki. Az akadás még tökéletes. Pont az alsó szája közepébe fordult bele a horog. Ezzel a 30-as kikönnyített golyóval. Szerintem veri a 15 kilót is ez a ponty. Hatalmas, gyönyörű, szép hal. De mivel operatőr kollégám végig itt volt velem, itt van Gabi a csónakban, ezért nem visszük ki. Itt megmutatom ezt a szépséges tőpontyot, és a lehet leggyorsabban vissza is engedem. Jó nehéz! Nagy küzdelem, nagy csata volt. Imádok pontyokra horgászni. Imádom az ilyen érintetlen, vad, hatalmas tőpontyokat. De jöhet akár tükörponty is. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Oly, nem könnyű. Hadd mutassak egy érdekes dolgot. Az a kevés idő, amíg a pontymatacon feküdt a ponty, elegendő volt ahhoz, hogy a végbél nyílásán ez távozzon. Ezt tudjátok micsoda? A bojli, amit megevett és megemésztett. A teljes bélrendszere már tulajdonképpen tele van az általam beszólt bojlival,
ízlik nekik nagyon, az egyszer biztos. Ez a csali olyan jó állapotban van még, hogy teljesen felesleges lecserélni és másikat a helyébe tenni. Úgyhogy hagyom is a hajszalőkén, visszaakasztom a horogelőkét a ólomkapocsba, aztán visszateszem a helyére. Ez a kis ólom sörét, amely a meghámozott rész határán található, az lepattant róla. Ezt most vissza kell raknom a helyére. Szétfeszítettem, és jobb hiány fogammal szorítottam rá. Ennek a kis ólomnehezéknek az a feladata, hogy a horgot mindig lefelé ebbe a pozícióba állítsa. Ennek köszönhetően a horog, miután a hal megpróbálja kifújni a csalit, a hal alsó szája szélébe vagy oldalt akad. Mint ahogy most ennél a halnál is látható volt, a hajszál pontosan pont az alsó szája közepébe akadt, tehát fontos kiegészítője ez a kis sörétólom a jó horogelőkének. A teljes hossza egyébként durván 30 cm. Visszaakasztom az ólomkapocsba a horogelőkét, majd ezzel a gumikúppal lezárom, hogy véletlenül se tudjon abból kicsúszni, kifordulni. Nem marad más, mint a nehezéket a kapocsba beakasztani. Ez most egy környezetbarát kősúly lesz, 370 g-os súlyban. Ennek a végén található nagyszemű forgóval ellátott forgókapocs. Ezt kell belakasztanom ebbe a kapocsba, az itt látható módon. Majd ezt is lezárom egy gumikúppal. És amikor a hal felszippantotta a csalit, megugrik, akkor a következő fog történni. Ez. Minden esetben a nehezék a mederfenéken marad. A végszerelék így már bevetésre kész. Itt van a bója, lerakom a végszereléket. Oké. És mehetünk ki. Most azért nem szórtam rá, mert a nagy izgalomban a bojlis vödör az kimmaradt. Normál esetben minden egyes végszerelék lerakásakor a végszerelék köré néhány marék bojlit szoktunk szórni. Ezt majd még utólag pótolnom kell. Nem vagyunk tökéletesek. Parttól kb. 150 méter vagyunk már csak. Most kell ráakasztanom azt a plusz ólom nehezéket, amellyel menet közben süllyesztem le a főzsinóromat. Ez most rákerült, és szépen le is süllyeszti a zsinóromat. Nem könnyű az elemekkel, megfelelően feszesen tartani a zsinort, jó pozícióban tartani a csónakot. De hát ez a vadvízi horgászat minden nehézségével. Megérkezett a szél, és vele együtt a kapások is. Egy nagyon ígéretes kapásra igyekezünk rá, reméljük, hogy szép van lesz.
van egy hangulat az éjszakai horgászatnak, mi? Szeretem nagyon, meg egyébként, hogyha nem alszik az ember vissza a kapások között, akkor külön varázsa van. Hogy nem csipásan megy be egy kapásra. Egyrészt nem veszélytelen, másrészt meg igazán izgalmas, főleg amikor hullámzik a víz. Kicsit balra majd, Gábor. Oké. Most hullámzik szépen. Ami nem jó a horgásznak, az baromi jó a halfogásnak. Ősszel, szeles időben, éjszaka, csak a leghülyébbek vannak a vízen. Üdvözlet a legelszántabb vadvízi horgászok klubjában. Milyen távolságban lehet a hal? Már előttünk már. Elég jó súlyt érzek egyébként. Ürge az biztos. Lekérte a butolat szépen. És nem hazudtolta meg magát, tehát ez egy óriási nyurga. Újfent egy olyan halat sikerült fogni, amiért bizony érdemes mérlegelni. 1 kg 66 deka nedzsesen a mérlegelő. Nézzük, mennyi a nettó súlya. Egy újabb 20 feletti. 20 kg 53 deka. Hát ez egy óriási nyurga, de hogy ennyire óriási? Na, azt nem gondoltam volna. Szuper. Kereken 1 méter ennek a ponybölcsőnek a hossza. Az orra az egyik szélénél, a farka pedig a másik szélénél van felpöndörödve. Tehát a halnak a teljes hossza több mint 1 méter. Jócskán több. Brutális. Ez egy igazi tiszai nyurgaponty, ami a tározóban talált új lakóhelyet magának, időlegesen. Lehet, hogy terelni jött, de ő biztosan a folyóból vagy jött. gyűjteni a kaját, látod? Mert azért szépen be van zabálva. Igen, a hosszához képest elég jó pocakja van, mert ő egy klasszikus nyurgaponty. Hatalmas, kagylóroppantó szája van. Itt látszik, hogy milyen brutálisan vastag, illetve hát nem szeretném megrecíroztatni, de a kezem teljesen belefér. Brutális. Tehát itt a 50-es vagy teniszlabda méretű csali se lenne nagy. Nézzük, mint a teljes terjedelmében. És akkor közös munkánk újabb eredménye egy leírhatatlan, fantasztikus szépségű tiszatavi nyurga. Na ez az igazi vadvízi horgászat. Egy ilyen halnak az értéke az leírhatatlan, ezt soha nem fogjuk tudni átadni csak azoknak, akik tudják, hogy miről beszélünk. Egyébként ezen a hatalmas hátúszón, az óriási méretű farokúszón és a nagy méretű szájon keresztül lehet érzékeltetni azt, vagy sejteni azt, hogy milyen öreg halról van szó. Egy igazi őserő. Köztudott, hogy a nyurgák sokkal lassabban nőnek, mint mondjuk egy tükörponty. Én megkockáztatom, hogy ez a hal 20 év feletti. Akkor lehet idősebb, mint én. Van rá esély. Csodálatos hal. Ez egy brutális hal volt. Igazi bitang nyurgaponty. Szívből gratulálok. Nagyon köszönöm, Gábor. Hát ezekért a pillanatokért érdemes vadvízi horgászatot bevállalni minden nehézségével. Egy ilyen hal mindent megér, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy itt lehetek meg minden. Örülök, hogy itt vagy, és ezt együtt csináljuk végig. Közös munka, közös siker. Így igaz. Megérkezett a zsinór süllyesztő. Most megjött. Érzem, hogy feszít a zsinort. Ha érzed? Érzem, ha már Na, megvan. akkor hát, ha jó lesz ez is. Ez nem tűnik ám rossznak. Ez egy Jól úszotta. nagy halas előjelek.
bújától. Egy kis saláta. Még mindig. Kevert saláta mix az már megérkezett, ebédre pont jó lesz. Viszünk köretnek a csirke mellé. Bújik be csónak alá. Ez igen. Nem adja könnyen magát. Vontatja a csónakot visszafelé. Szólj, hogyha készen áll majd a merítésre, Gábor, én akkor előkészítem addig a hálót. De ez brutál erőben van. Nagyon kemény. Felkerül a napfényébe egy ilyen fárasztás, azért nem semmi. Ó, most bukott át a nap horizonton. Festői pillanatok. Ettől szebb reggelt. Reggeli torna. Nagy pontyokkal. Ezért ma csak 50 fekvőtámaszt kell nyomnunk. Aha, köszi. Vontatja a csónakot, hallod? Brutális. Édesanyám, mekkora nagy ponty. Várjál. Ez is 20 feletti. Hát Gábor, ez egy nagyon nagy ponty, úgyhogy én inkább közel jövök egyből. Megköszönöm, igen. Elérjem, mert lehet, hogy nem lesz két lehetőségünk. Óvatosan. Viszont ő már a miénk. És én úgy nézem, hogy ez egy újabb 20 feletti példány. Jó reggelt kívánok, Iszató! A reggeli torna. 21:33. Egyértelműen látszódik, hogy gyűjtenek a térre, próbálnak minél több tartalékot elraktározni. Elképesztően vaskos, széles maga a hal, ez adja ezt a kiemelkedően nagy testtömeget. Nehéz bármit is mondani, de egy biztos, hogy soha, de soha nem éltem még meg ilyen eredményes túrát, mint amit eddig megélhettünk. Immár a harmadik 20 feletti pontyot tarthatjuk a kezünkben közös munkánk eredményeként. Elmondani sem tudom, hogy mennyi fantasztikus élményhez segített hozzá a Tiszató, mint a mágnes vonz állandóan. Amikor az ember ilyen halakat lát, mindenki megérti, hogy miért akarok mindig itt horgászni, legyen szó bármilyen halról, legyen szó óriáspontyokról, harcsákról, keszegekről, compóról, bármiről. A Tiszató egy csoda, a halállománya pedig végképp. Csali ez esetben is ugyanaz, mint eddig, de hogy ez micsoda, arról még nem rántjuk le a leplet.
viszont majd fény derül rá a film folyamán. Deka ennek a súlya letáráztam, fog meg, légy szíves. És akkor rakjunk bele annyi boilit, hogy elérje a 2 kilót. Csak középütt nyom meg, és akkor utána újra. Hopp, ez már 1 kiló. 1 kiló. 1,25. Másfél. 1,77. Még egy kisebb marék. Oké, és ez kereken 2 kiló. Ennyire van szükségem most. 16 dekáról indulunk itt is. És akkor itt én pakoljad szépen. És akkor itt pedig 1 kilót fogunk a nagyobb szemű csalikból. Mondd kérlek meg, Gábor, hogy mennyinél járunk. Még csak 68. És nagyjából meg is vagyunk, nem? 97. Kereken 1 kiló. Szuper, akkor ezzel is megvolnánk. Ha egy többnapos horgászatra készülünk, kell, hogy legyen annak egy terve, egy jól átgondolt stratégiája. Illetve mindjárt a horgászat elején el kell tudnunk dönteni azt, hogy mi a célunk. Az előttünk úszkáló összes halat szeretnénk hologra keríteni, vagy ezek közül szeretnénk kiválogatni az igazán kapitális méretűeket. Az általunk is most jelen pillanatban alkalmazott behúzós, bojlis, pontyfogó módszer kiváló lehetőséget biztosít arra, hogy végül a hőn állított legnagyobb pontyokat foghassuk meg. De nyilvánvaló, hogy a kitűzött célhoz több jó megoldás is vezet. Hogy szemléltetni tudjuk, és megértsétek, hogy a mi etetési stratégiánk hogyan épült fel, ide helyeztük magunk elé a csalikat. Nagyon fontos, hogy még mindig nem esett szó arról, hogy milyen fajta csalival is horgászunk, pedig láthattátok, hogy mennyi halat fogtunk vele. Ez azért van, mert még mindig fontosabbnak gondoljuk azt, hogy az etetésünket hogyan alakítjuk ki, mint hogy valójában mivel is etetünk. Hogy még érthetőbb és világosabb legyen, hogy miről szeretnénk nektek beszélni, ezért nézzünk végre bele az előttünk található vödrökbe. Benő előtt 24 és 30 mm-es golyók találhatók, míg a másik vödörben, ami előttem van, ebben 16 és 20 mm-es bojligolyók vannak. Nekem meggyőződésem, hogy amikor a víz hőmérséklete 15 Celsius fok köré süllyed, vagy még attól is hidegebb, akkor egyértelműen az apró, tartalmas falatokkal tudjuk a nagy pontyokat is a helyünkre csalni, és addig ott tartani, amíg végül horogra nem akadnak. Én pedig azt gondolom, hogy az igazán nagy testű pontyok, amik nagy szívóerővel rendelkeznek, ilyenkor is szívesen szívogatják ezeket az igazán nagy csalikat is, ugyanis egy ekkora csalival jól látszik, hogy közel 3-szor akkora táplálékforrásra tudnak szert tenni, mint a 16 mm csalik esetében. Nem kell nekünk mindenben egyetértenünk, de hát ez is egyébként előrébb, ez egy ilyen szakmai konzultáció is egyben, és úgy döntöttünk, hogy a 4 általunk kiválasztott helyen 2 helyre ebből az apró szemű bojliból, míg 2 helyre a nagy szemű bojlikból fogunk kizárólag szórni. Most tartunk a túra fél idejénél körülbelül, és már egyértelműen kirajzolódott, hogy melyik milyen módon működik. Az nem kérdés számomra, tudom, hogy te ezzel nem értesz egyet, de nem baj, hogy az apró bojlikon előbb jelentek meg a halak, előbb tudtunk ezen az etetésen kapitális pontyokat is fogni. Most közel 20 darab pontnál járunk, ebből már 3 az, ami biztosan 20 kg feletti, hiszen hitelesítettük, mértük. Nem is tudom hirtelen pontosan megmondani, hogy hány darab 15 kg felettit fogtunk, de ugye annak ellenére, hogy darabszámban ezen az etetésen fogtuk a legtöbbet, mégis a 3 darab eddig kifogott 20 pluszos pontból, hol fogtunk 2-t?
kettőt a kizárólag 24 és 30 mm-es változattal etetett 550 méteres távolságon. És ugye amiről még nem esett szó, de nagyon fontos, azok a mennyiségek, hogy melyik csaliból mennyit is etettünk az előbb említett pontokra. Igen, ez még egy kardinális pont. Hajszál pontosan, precíz gyerekek vagyunk, kimérjük mindig azt, hogy mennyit jutatunk be. Ebbe a kis vödörbe kereken 2 kg van ezekből az aprószemű bojlikból. Az első etetés az úgy történt, hogy mind a két bójára 2-2 kg-ot szórtam be. Míg te? Az én esetemben én mindkét botomra 1-1 kg-ot szórtam, és ezt próbáltam halanként föntartani. Igen, ez még egy nagyon fontos dolog, hogyha végre kapásunk érkezett, akkor utána mennyit etessünk újfent. Szerintem ebből az aprószemű bojliból maximum 1 kg-ot szabad beszórni. Még egyszer mondom, csak azután, miután az első hal horogra akadt, majd azt sikeresen kifárasztottuk. Utána lehet újra ráetetni 1 kg-ot. A te esetedben, amikor megtörtént az első kapás? Én ugyanezekkel az arányokkal folytattam, én is az első etetésnek durván a felét etettem rá, azaz fél kg-ot. Igen. Ezzel már bőségesen helybe tudjuk tartani az egyébként már oda talált pontyokat. Az biztos, hogy hozzád lényegesen kevesebb ponty látogatott, de az eddig eredmény azt igazolja, hogy viszont azok nagyobbak voltak. Éjszaka sincs megállás, úton vagyunk a következő halra Gáborral. Hajnali 3 óra van. Normális ember ilyenkor fordul a másik oldalára. Megringatózunk a Tiszató közepén. Salátapárral kezdődik a történet. Még nem látjuk az ellenfelet. Most egy 30-24-es hóembert jó alaposan elengedve a poroktól. Bízva abban, hogy a környék legnagyobbja fogja fölvenni. Így van, meg hátra tudunk egy kicsit pihenni éjszaka, mert eddig sok lehetőségünk nem volt rá. De ez a jószág megzavarta a legszebb álmainkat. Nagyobb baj ne legyen, de viszont nem szelektálta ki a halat. Nem adott nagyobbat, mint bármelyik csali kombináció eddig. Majd dolgozunk még az ügyön, hogy még tovább tornásszuk az átlagsúlyt, de azért panaszra nem lehet okunk. Bennyő, látszik a leheleted. Hát nincs is melegem, hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy nincs jégéfagyva a kezem, így le tudnám tördelni egyesül az ujjaimat. Hát ilyen az őszi pontyhorgászat. Igen, amíg ilyen szép pontyok jönnek, addig egy cseppet sem bánom ezt. Ez csak a legmegszállottabbaknak való. Ez biztos. Az éjszakai harcos. Komoly nyurga. Pont mint a társa, akit korábban fogtunk. Nagyon szép pikkelyes. Gratulálok, Berő. Köszönöm, Gábor, a segítséget is. Szólj a tesóidnak is. Köszi az élményt. Elérkeztünk végre a csalogatóanyagok, az eretéshez és a csalizáshoz használt bojlik bemutatásához. Ez egy teljesen új termékcsalád, a neve Strategy. 3 különböző részre bontható ez a termékcsalád, melynek az alapja minden esetben ugyanaz, nagyon magas minőségű krill és halliszteket tartalmaz, viszont az ízesítés csalinként minimálisan eltér. Az első verzió egy teljesen natur, ízesítetlen változat, míg a második egy hot, azaz csípős verzió, csípős fűszerkeverékből, illetve a harmadik egy kicsit különlegesebb verzió,
amely Indian Spice névre hallgat. Ez egy indiai fűszerkeverékkel készül, ami szintén csípős, viszont minimálisan eltér a hot verziótól is. A Haldorado termékpalettán ilyen magas beltartalmi értékekkel rendelkező, ennyire összetett, de ugyanakkor naturális jellegű csali még nem volt. Viszont az sem titok, hogy a legjobb csalik is elvéreznek, ha azt nem megfelelő módon használják a későbbiek folyamán a horgászok. Persze most sokan felkapják a fejüket, hát mit lehet ezen túlbonyolítani? Hát fel kell fűzni a hajszálelőkére, be kell dobni, aztán majd elhúzza a potyó. Vagy nem. Mi talán attól is többek vagyunk, hogy megpróbálunk egy komplett rendszert, egy komplett megoldást, és végül, de nem utolsó sorban egy olyan stratégiát adni, amely segítségével azt mondom, hogy 10-ből 9 esetben garantáltan megfogjátok a nagytestű halakat. Nagyon fontos kihangsúlyozni, hogy bármelyik terméket választja a felhasználó, ezek a boilik külön-külön is nagyon eredményesek. Viszont bemutatnám most azt a stratégiát, amit egy ekkora vizen, mint a Tiszató, mi most ezen a horgászaton nagyon eredményesen tudunk alkalmazni. Mi ezeket a boilikat keverjük a következőképpen. Egy zacskó, 24, illetve 30 mm-es Krill Natur boilit öntök a vödörbe. Ez az alap. Ezt összeráztam, és most a lényeg, ezt tovább fűszerezem egy marék, Indian Spice és Hot Spice csalival. Ezt is összerázom, és ez adja a tökéletes végső keveréket, amiből mi botonként 1, illetve 2 kilót használtunk Gáborral, az ő esetében 16, illetve 20 mm-es csalikból álló keveréket, míg én 24, illetve 30 mm-eseket. Stratégiánknak nagyon fontos eleme, hogy kizárólag az imént bemutatott strategy boilikat használjuk ezen a horgászaton, sem magot, sem pelletet, ugyanis azt tapasztaltuk, hogy teljesen elaprózódik a méret, és nem lesz hatékony a szelektációnk. Mindhárom változat, a Krill Natur, a Krill Hot Spice és a Krill Indian Spice is 4 különböző méretben érhető el. A legnagyobb az a 30, a következő a 24, majd ezt követi a 20 és végül a 16 mm-es méret. Ezzel tulajdonképpen lefettük a teljes méretsort, amelyben egy jól felkészült pontyhorgász megtalálhatja a számára szükséges méretet az év minden időszakában. Hiszen értelemszerűen a kisebbek, a 16 és 20 mm-es változatok inkább a lehűlt vizekben, míg a nagyobb méretek azok pedig ugye a melegebb vizekben, vagy amikor egyértelműen az a célunk, hogy kiszelektáljuk a vízterület legnagyobbjait, akkor jöttek számításba. A modern pontyhorgászat elképzelhetetlen a PVA-beges technika alkalmazása nélkül. Kényesen ügyeltünk arra, hogy ez a termékcsalád is kiszolgálja ezeket az igényeket, így a palettán megtalálhatók a PVA bag mixek, mind a 3 ízesítésben, Krill Natur, Krill Hot Spice és Krill Indian Spice változatban, és az ezek ízesítéséhez vagy még fogósabbá tételéhez szükséges aromák is az előbb említett 3 ízben egyaránt. Kereskedelmi forgalomban nagyon kevés ilyen tartalmas PVA bag mixet lehet kapni. Ha közelről megnézitek, akkor láthatjátok, hogy ebben aprított boili a fő összetevő, mellette kevéske halaspelet, és ha még közelebbről megnézzük, akkor láthatjuk, hogy van benne liofilizált gammalusz is.
egyetlen egy apró csippanás volt, ennyi volt a kapás mindössze. Azt gondoltam, hogy egy kis ponty, vagy valami vaklárma. De rám nem. Nem láttuk még a halat. Jól tartja a mélységet. Itt már az első burványai megjelentek. Forgatja a csónakot. De jól tartja magát. Meg tudom simogatni a fejét. Nagyon erősen küzdött, nagyon erősen lapátolt. Ugye most Karesszal mentünk be, mert te a palacsintát sütötted. Nehogy éhen halljunk így a hétvégére. A csapatellátásra is gondoskodni kellett. Ilyen farokúszóval lehet is lapátolni, azt megmondom. Nagyon szép hal vagy. És pár év múlva milyen nagy leszel még? Bízom, mert találkozunk akkor is. Vigyázz magadra! Viszlát, drága barátom! A mi tapasztalataink is egyértelműen azt mutatják, hogy a könnyített csalikra előbb van kapás. Ezért a mi palettánkból sem hiányozhat egy wafter csali, ami elengedhetetlen része a nagypontyos horgászatnak. Viszont ez még nem minden, ugyanis ezeket a csalikat mi horog, azaz hajszál előke állóbbá tettük. Ezáltal minimum 72 órát kibírnak a vízbe, úgy, hogy ellenáll az apró halak támadásának, és megvárja a később érkező igazán nagy testű pontyokat. Hogy szemléltetni tudjam ezt a könnyített hatást, elsőnek egy süllyedő csalit ejtek az akváriumba. Jól látszik, hogy milyen hamar a mederfenékre kerül. Most pedig jöhet a wafter. Ebből is egy 30 mm-es szemet ejtek az akváriumba. Egyértelműen látszódik, hogy mennyivel könnyebb a fajsúly ennek a csalinak. Ezek a könnyített, keményített csalik a termékcsaládban megtalálható bojlika azonos méretbe kerülnek, ezekbe a kis dobozokba. A kisebbik méret 16, illetve 20 mm-es változatot tartalmaz, míg a nagyobb a 24, illetve 30 mm-es nagy ágyukat. Egy nem akármilyen kapás érkezett, konkrétan még mindig húzza a kezemből a zsinort. Gábor, gyere kérlek a csónakkal! Megyek! És még mindig kéri a zsinort a kezemből 550 méterről. Gyorsan lekapom a süllyesztőt, aztán indulunk is rá. Ez nem kérdezett, ez elhúzta, hogy ez a nagy könyvben meg van írva. Ez majdnem rántotta a botorat a tartóról. Igen, úgy kaptuk el. Ilyen távolságból. Jó? Ne fordíts be, Karesz, így jó lesz, és én ellököm az orrát, Gábor, és akkor... Oké, tökéletes. Szállj be. Akkor Karesz ellökje. Meg vagyok. Ez a csapatmunka. Na lássuk. Ez milyen kapás volt? Hallod? Ez nem baby hal. Hát majd kiderül. Legalábbis reméljük. Ez egy 30 plusz 24. Natur kivitelben, ugye Benő? Így van, ez a natur változat volt. Próbáltam még tovább szelektálni, talán ezzel is a halak méretét
Ezt a szájat nézzétek. Ebbe azért fér. Micsoda szája van, meg milyen vastag. Látszik, hogy a sok kagylótól megedződött, az apró vágások is nagyon jól látszódnak. Le sem tagadhatná, hogy mi a fő tápláléka. Ebből a profilból látszik még nagyon jól, hogy fölvastagodott neki. Csodálatosan szép. A nappali órák ajándéka ez a fantasztikusan szép zömök pikkelyes. Ilyen 15-6 kg lehet. Nagyon sok szép ekkora halat fogtunk már, úgyhogy őt most nem csónakáztatom ki. Itt vissza is engedem, csinálunk egy fotót, aztán mehet is haza. Csodálatosan szép hal, hibátlan. Köszönjük szépen az élményt. Irány haza éltető elemetbe. Még egy pillantást megér ez a hal. Egész egyszerűen nem lehet hibát találni rajta. Igazi vadvízi. Na ezekére a halakért érdemes. Ekkora is ilyen vizekre horgászni. Imádom egyszerűen. Húsz haza a szépség. Azokat a csalikat gyűjtöttük itt össze, amelyekkel ezen a túrán eddig a legtöbb halat fogtuk. Az első, amelyet szeretnék bemutatni, azt egy ilyen szondázó csalinak nevezem, ugyanis ezzel, ha van az etetésen hal, mérettől függetlenül szinte biztos, hogy a lehető leggyorsabban meg lehet fogni. Mindenképpen szükség van egy balanszírozott csalira, amelyet még tovább könnyítek egy félbevágott pop-up csalival. Így áll össze ez. Az összetevői Krill Hot Spice és egy Sea Monster Ronerik Pop-up. Ennek a csali kombinációnak köszönhettem egyébként az első 15 kg feletti pontyomat, viszont utána egyértelműen látszódott, hogy inkább az apróbbakat vonzza, apróbbak 10 kilósak, nem tudtam növelni a halak méretét, ezért váltottam egy 30 mm-es golyóra, ebből is a Krill Indian Spice wafter csalira, és az etetés az továbbra is maradt 16 és 20 mm-es golyókból álló megterített asztal, viszont ezzel a nagy golyóval egyértelműen ki lehetett szelektálni az ott bóklászó nagyobb méretű pontyokat. És akkor jön a végén a dupla dinamit. Így van. Kezdetben én is 1 szem 30 mm-es csalikkal horgáztam, mint amiket Gábor is már említett. Tehát ezekkel, ugye? Így van. Ez az egyszerű, szimpla 30-as balanszcsali. Viszont amikor már olyan mennyiségű halat fogtunk, hogy egyértelművé vált a cél, hogy még a nagyok közül is a legnagyobbakat szeretnénk leszelektálni, akkor kötöttem egy ilyen 30 plusz 24 fekvő hóemberhez való előkét. Ugye ezek is balanszcsalik, viszont a fenéken attól függetlenül fekszenek, csak könnyebben felszívhatóak még így is a pontyok számára. És ebből is nagyon fontos, hogy a Natur Krill, azaz ízesítetlen változatot csalisztam, hogy ettől is kevésbé hivalkodó legyen a csali kombináció. Füstös kapás 350 méterről. Gyere gyorsan, Karesz! Nem marad zsinór. Jaj, jelzést bekapcsolták közben. Kényetlen időjárás van. Föltámadt a szél. A hójánál mégis meg a líder.
Mennyire durva, hogy mennyire egy időben érkeznek a kapások. Ugye tök egyszerre indultunk 2 halra. Ugye nem azért nem jött velem a Benő, mert nem akart, vagy lusta volt, hanem mert bármilyen hihetetlen, ahogy mondod is, egyszerre egy időben volt mindkettőnek kapása. Hát a munka nem áll meg, nyomjuk. Te ugye bementél egyedül, megkockáztattad, ügyesebb vagy, nekem pedig jött Karesz segíteni. És azért volt ő az én csónakomban. 22 kg, 59 deka. A túra hala! Gratulálok, mester! Eddigi legnagyobb hal. Ez igen, és a negyedik 20 felettünk. És még hol a vége? De boldog vagyok. Az eddigi legvaskosabb halunk. Ez adja ezt a plusz súlyt, és közelítünk a 23 kg felé. Az is jól látszik, hogy minél zordabbak a körülmények, minél szeresebb, minél viharosabb az időjárás, annál előbb van kapás, és főként nagy halra. Amikor ki van feszülve a víztükör, nyugodt minden, egyetlen kapás nélkül nyugodtan ülhetünk a botjaink mellett. Most pedig elég zoral időjárás van. Ami nem kedvez a horgásznak, az kedvez a halnak. De hát nekünk ez most, most kapóra jött. Ez hozta meg ezt a gyönyörű. Csoda szép hal, gratulálok Gábor. Halat. Köszönöm szépen. Na ez az a vastagság, ami nem volt egyetlen egy halnál sem. Ez magáért beszél, jó bezabált térre. Ízlett nekik is a Strategy Boilie. Ahogy átfordítom, így látszik, hogy milyen széles és vaskos a hal. És ahogy elnéztelek benneteket, a másik csónakból jó erős is volt. Brutál erősen küzdött. Ugye neked 350 méterre jött, én 550 méteren fárasztottam, és messzebb voltatok, mint én. Hullámzás is elsodort minket, plusz még a hal is húzott rendkívül erősen. Jó, hát nem véletlen, ekkora halnak már van ereje. Minden pontyhorgász álma egy ilyen nehéz vízből egy ekkora óriási fogása. És hihetetlen szerencsések vagyunk, hogy nekünk ez megadatott. Közös munkával, közös erővel, dacolva az időjárási körülményekkel. Képzeljétek el, ő az eddigi legnagyobb Tiszatóból kifogott pontyom. Még egy utolsó. Búcsú puszi! Ennek a súlyos Big Mamának. A legszebb pillanat. De boldog vagyok. Gyönyörű az ég alja, fú, brutálisan szép. Milyen színeket fest a felkelő nap az égboltra, és közben meg egy szép ponty van a horgomon. Még nem láttam a halat. Hullámvasút kicsit megnehezíti a dolgunkat, de ettől izgalmas a történet. Itt forgolódik már elő. Na és akkor most jön a mi pillanatunk. Próbáld meg megszáfolni. És megvan! Belefér? Bele! Milyen különleges formájú hal. Bravo, Gábor! Köszönöm szépen! Fú, de gyönyörű.
21 kg 62 deka. 6 vagy 7 órán belül a második. Így van. 20 pluszos. 5. 20 felettie. Brutális. Van itt egy egyedi azonosítójegye ennek a halnak, egy valamikori pikkely hiba eredményeként jött létre ez a forradás. Ez alapján könnyen be lehet azonosítani. Látszik, hogy egy nagy öreg halról van szó, hatalmas feje van neki, jó kikerekedett nagy pocakja, szépen feltöltekezett már. Ez a legpocakosabb mindközül. Hihetetlen sok élményt szerzett már nekünk a Tiszató, de hát a legszebbek ezek a reggeli ébresztők. Kellettől szebb. Nagyon nehéz már bármit is mondani. Egy biztos, hogy a stratégiánk, amit felépítettünk, az brutálisan jól működik. Itt továbbra is 16 és 20 mm-es bólika letetek, viszont a Benő által javasolt extra nagy méretű, fekvő hóember csalival horgászom, amely áll egy 24 és egy 30 mm-es háthook wafter Natur Krill csaliból. Tehát kicsi golyókkal letetek, de extra nagy méretű csali kombinációval próbálom meg az odaérkező nagy testcsalakat kiszelektálni, és mint ahogy az előttem látható példa is mutatja, tökéletes módon működik. Brutál jól néz ki ez a hal egyébként. Egy ilyen rendkívül mozgalmas és eredményes túra után nehéz zárszóként bármit is mondani. Ami elsőként eszembe jutott, hogy rendkívül boldog és büszke vagyok arra, hogy csapatunkban ilyen fiatal és tehetséges horgászok vannak, mint Benő. Számos alkalommal elmondtam, hogy rendkívül fontos számomra az utánpótlás nevelés, és te megtestesíted a jövőt. Minden túlzás nélkül mondhatom. Hány éves vagy, Benő? 21-et töltöttem idén. Majdnem, mint a lányom, és már annyira felnőttként, annyira ügyesen mozogsz és csinálod a dolgodat, hogy tényleg sok lényeges idősebb horgász megígérhetné ezt. Örülök, hogy együtt csináltuk végig, büszke vagyok rá, hogy ilyen ügyes és tehetséges vagy, és a csapatunk tagja vagy. Részemről megtiszteltetés, és nagyon köszönöm, Gábor, neked ezt az egész együtt töltött hetet. Életünk talán eddigi legjobb vadvízi horgászatát zártuk. Én biztosan, mert ennyi nagy halat vadvízi körülmények között, de egyébként sehol nem fogtam még. Külön öröm, hogy ezt Gáborral közösen élhettük meg, mert tényleg egy leírhatatlan hét van mögöttünk, és mindenfajta túlzott udvariasság és egyéb információ nélkül csak annyit megegyeznék, hogy az, hogy most itt állunk, ez talán valahol meg volt írva, hogyha fogalmazhatok így, és neked már ezt talán meséltem, Gábor, de a kedves nézőknek is elmondanám, illetve talán az én példámmal is motiválni a fiatalokat, vagy az én korosztályomat, hogy igenis alázattal és kitartó munkával sok mindent el lehet érni, ugyanis én egészen kisgyerekkoromban pár évesen találkoztam már a Haldorádóval, és Gábor filmjein nőttem föl, és ennek is van egy különleges történet, amit most röviden lekerekítve megpróbálok elmesélni. 3 éves korom óta horgászat az, ami a mindenem, és ami a legjobban leköti a figyelmemet. Anyukám pedig mit tudott volna csinálni? Kisgyerek koromban leültetett a számítógép elé, kikeresett horgászfilmeket, és odaültetett, hogy azzal is lekösse a figyelmemet. Egy kis cetlire pedig ráírta, hogy Haldorádó. És akkor ezen keresztül, amikor már teljesen önálló voltam, mentem, bepötyögtem ezt, és onnantól kezdve már magamtól néztem a filmeket, és egyébként így az első szó, amit konkrétan le tudtam írni, az volt, hogy Haldorádó. Úgyhogy ez egy különleges történet, mert tényleg ez valahol meg volt írva, hogy egyszer itt fogunk állni. Tehát akkor már megpecsételődött a sorsod, és tudtad, érezted, hogy neked előbb-utóbb ebben a csapatban helyed lesz. Így van, valahol legbelül igen. Köszönök mindent, Gábor, és még egyszer itt lehettünk. Örülök, hogy ezt együtt csináltuk végig, tényleg nagyon büszke vagyok rád, és folytatása következik. Folytatása következik még egyszer, nagyon köszönöm.